see that all the art pieces you need. I know I have no right to ask anything of you. But if you could find it in your heart to gather the ingredients for Vire's tonic before attempting to mend the ore, there might still be a chance for you to save me. Please, my fate is in your hand. Csak mondd el nekem, hogyan jutok be akkor a laboratóriumba. Vagy itt össze tudom őket keverni? Közvetlenül semmi sem adhatsz a véret. A nyagot először meg kell tisztítani. Az oké, csak hogy jutok be oda? Mármint... fafogantyú. Egy gépfogantyúja. Oké, ezt értem, csak... ezt nem tudom itt használni. A csontot sem. Gondolom a méreg így van. Mivel tudom kinyitni ezt? Ez valami feszítővas kéne, vagy nem tudom. I see that all the ore pieces you need. I know I have no right to ask anything of you. Más sem megnézem, hát ha most esetleg be tudok ott jutni. Nem. Becsuktam az ajtót magam mögött. Alvás. Hazel az egész nyarat ágyban töltötte. A fiú olvasott neki, miután segített apjának a munkában. Elméjében úgy élt, mint Scheherazade, és míg folytatta a történetet, nem kellett meghalnia. Ó, nem mondod. Ó, meghagyták nálam a dolgokat. You and I. Did you really drink from the amnesia mixture? It does explain so much of your behavior. You never did finish what you set out to do. You talked about redemption, how you would face the Orc's shadow and save our work and me. I will grant you another chance to redeem yourself. You can wait here and stop the shadow. Thank you, friend. Szilárd fém és jó állapotú. Nem. A cellajtó zárva. Találj egy másik utat. Igen, itt viszont most lenne egy olyan lehetőségünk, hogyha ide leülünk, akkor az állat szépen lassan eljön értünk. És akkor az a játéknak egy befejezése lehet, hogy itt halunk meg. Ó, néhány tégla lazad, de kézzel nem lehet eltávolítani. Az utolsó rab napjója. Kevés mondani való maradt, kizárólag írok, megakadályozza, hogy az utolsó pár nap emlékei felszínre törjenek. Ha szerencsés vagyok, akkor elalszom, és az idő erőlködés nélkül fog telni. Elkezdtem különválni börtönömtől. Amikor megérkeztem, úgy éreztem, mintha egy sírban lennék, eltemetve, de most a közeli falakat megnyugtatónak érzem. Amíg itt vagyok, nincs fájdalom, a falak megvédenek a külvilágtól. Még nevettem is, mikor az egyik felügyelőm beejtett egy kulcsot a csőbe. Egy pillanatra reményt adott arra gondolni, még meg is szökhetnék, ha valahogy elérhetném minden. Álmaimban. Alexander, király vagyok. Álmaimban átverlek, kiszabadulok a szorításokból, és visszatérek a király összes lovagjával. Kiknél pisztoly és szabja van. Álmaimban. A csőbe kulcsot ejtettek?
Oké. Ópium kivonat. Fabödör. Gondolom, hogy ha erre vödöröt rakok, akkor annak valami haszna lesz. Na, gyerünk! Felvétél egy vödörüzet. Van egy kulcs a csőben, nem lehet elérni. Ó, értem. Felvéve, rozsdás zárva. Most már nincs zárva. Ezt nem haragszhatok meg. Ó, jön az árnyék. Futás, futás, rohanj. Gyerünk, Daniel. Rohanj, mert ott jön, nem tudom, hogy megérje, becsukni magam mögött az ajtót. Egy jobbra. Nem, akkor balra. Futás, futás, futás! Gyerünk, Daniel! Plusz! Ott jön! Nem kéne hátra nézegetni, tudom, de ilyen futás! Ott az ajtó! Hajó. Mire Hazel 15 éves lett, már 3 évvel tovább élt, mint a Dr. Tate jósolta. Szülei kimerültségük miatt feladták és eldöntötték, hogy állandó kezelésre küldik a Canterbury-i otthonba. Még mindig életben volt, megölelte és pompás feladatot kívánt neki Algériában. Hú. Cellák. Ezen nincs semmi. Az eszköz itt nem használható. Mi van ebben a levélben? Vagy feljegyzésben? Alexander elhallgatott. Nem tudta, hogy mit mondjon, már nem ismerte fel a barátját. Szemben ült vele a hintóban. 18th of August, 1839. Tonight, we will unlock the power of the orb and ultimately banish the shadow hunting me. I feel it closing in on me and I fear for my life more than ever. Just outside Altstadt lies a small settlement, a Zimmerman dairy farm that lives with his wife and 3 children. Took the coach, went there. Our visit was unexpected, and Alexander was able to strike Zimmerman down without alerting the others. As he went to take care of the farmhands, I began to look for the children. We should have more than enough prisoners to finish the ritual now. Elraboltak egy egész családot. Az üvöltés abban maradt, és hallotta a cellából kisülőt. Mindegy. Ó. Oh. Igen. Lenne valamilyen temet egyébként leengedni? Jaj, gondolom, talán a húst tudnánk itt. Azt hiszem, igen, enyhe fejfájás, pár vágás és zúzódás. Ó,
Ó, már itt is kezd az árnyék. Ó! Felvéve tűzszerszám. Nem arra kell menni, hanem erre. Ugye? Valószínűleg igen. Akkor futás. Ó, most nem sebzett meg. Végigné még egy kis olajat. Vajon a grippa még ott van? Jövök már, barátom. Ó, nyitva a labor. Ez az. Köszönöm, árnyék. Tűzszerszám. Ebbe kell beletenni. Nem. A vért először meg kell tisztítani, mielőtt bármit is beletehet. Elgondolom itt. Elvéve hiányos bájital. Ha azt aláteszem, itt talán el. Hiányos bájital még mindig. Most jön az a rész, hogy talán a csontról kell. Ó, elpárolgott. Beljebb bájitala. Akkor megvan minden, akkor az úgy váltok. Megmenthetjük. I thought I'd lost you. The castle trembled and I could hear the chancel collapse. The laboratory might be accessible now. És itt mi van? Csontfűrész. Áú, mocsok. Meg sem mozdul. Nyugodj meg, jövök már. You did it. Thank goodness. Now, pay attention. First, feed me the tonic, and then use the saw to remove my head. As the tonic begins to work, you'll be able to cut off my head without taking my life. Then, take my head and bring it with you. As you enter the gate, Alexander is opening in the inner sanctum. What do you mean? Why wouldn't you enter the gate? We can't argue now. You need to act. Völgyel bájitala, tessék. Quickly, office. Le a fejjel, fel a fej. Agrippa azt akar, hogy fűrészeljék le a fejét. Ugye ezt nem kell, oké, nem kell végignéznünk. Agrippa feje. Agrippa levágott feje. Nem akarom tudni. Nem tetszik ez nekem. Szentély. Alexander látta, hogy azon az estén megváltozott valami barátja elméjében, és kizárta őt a belső szentélyből. Többé már nem bízott benne annyira, hogy részese legyen a szertartásnak. Futás! Ez itt már nagyon a végjátéknak tűnik. Ó, ott van a szörny. Engem nem érdekel, hogy nem megyek arra. Szaladok a szent... Nincs más feladatom, csak a szentély, ugye?
Jön a szentély, akadályhelyt a szentélybe vezető átjár, igen. Oké, akkor már csak a szentélybe kell jutnom. Amihez gömb darabja összerakás szükség van valamilyen ragasztó anyagra. Tessék egy vödör kátrány. Ó, ez összeforra, hogy látom. Ezt a fafoganyt még azóta sem tudom, hogy mire lenne jó. Ouch. Oh. A gömb önmagában nem tünteti az akadályt, valamit tenni kell a gépezettel. Ó, akkor gondolom most kell oda menni. Ahová a kedves barátunk ment, és most kell ott valamit mókolni. Remélem az árnyék tette a dolgát, és eltüntette onnan őt. Hát nincs itt. Talán most már nincs mit használni a tárgyat. Ouch. Nem elég nagy, hogy megosztasszam fogas kerekeket. Talán a foganyt úgy kell. Ezzel eszközött nem használható. Keressünk valami mást. Ó, mondjuk egy kő talán elég. Na, új. Ez sem elég nagy. Más nálam nincs, amit lehetne használni, úgyhogy... Ó, még egy. Ez mi? 1839. I cannot believe what I have become. One of the girls escaped and I chased after her all the way upstairs. I hunted her down and what is her life worth? How many lives can I take before I surrender my own? Sure, I would kill a murderer to save an innocent. But to kill an innocent to save myself? A cold-blooded murderer. Oh. Daniel naplója, bukás. 1939. augusztus 18-a. Nem tudom elhinni, hogy mivé váltam. Az egyik lány megszökött, és én egészen az emeletig üldöztem. Levatáztam és... Mennyit ér egy élet? Mennyi életet vertek el, mielőtt lemondanék a sajátomról? Egyértelműen megölnék egy gyilkost, hogy megmentsek egy ártatlant. De megölni egy ártatlant, hogy magamat mentsem. Egy hidegvérű gyilkos. Igen. Lényegében, ha szerintem ez az a lány, akinek többször is hallottuk a hangját. Még a játék elején is. Jenny előtt üldözte. Talán ez a kő már elég nagy. Azt hiszem sikerült. Láttam mi jött ott. De észrevett, hogy nézel ki.
fél feje nincs meg, jól látom. Ouch! Igen, nincs meg a feje. Folytatnod kell. Oké, szóval nem ez a legjobb búvóhely, értem. Oké, a gépet megállítottuk. Ennyire nyugodjál meg fele. Úgy. Shouldn't trust him. Ouch. Oké. Futás, rany. Ilyet még meggondolja magát és megfordul. Oké, megtisztult az egész bejárat. Belső szentély. Ez merre? August 1839. It's not fair. I'm not to blame. I've been manipulated by that demon. He played my guilty conscience and duped me into facing the shadow alone. That vile, conspiring man. He expects me to meet my death as he steals power beyond imagination? Alexander, I will kill you for what you have done. If only the shadow had caught me in London or Algeria, I wouldn't have to suffer this humiliation. You made me a murderer, a monster. Now, I merely await my death. I'm too weak to press on. I can hardly stand as my knees fail me. I cannot see as my eyes are dressed in tears. I'm as broken as the men I've tortured. If only I could wipe my fear away, as we did with them. Daniel naplója, hosszú. 1939. augusztus 19-e. Nem tisztességes, nem vagyok felelős, befolyásolt az a démon. Játszott a bűntudatommal és rászedett, hogy egyedül nézek szembe az árnnyal. Az a hitvány ármánykodó ember. Elvárja, hogy találkozzak a halállal, miközben ő ellopja az elképzelhetetlen erőt? Alexander, meg foglak ölni azért, amit tettél. Ha az árny elkapott volna Londonban vagy Algériában, akkor nem kellene elszenvednem ezt a megaláztatást. Te csináltál belőlem gyilkost, egy szörnyet. És most csupán a halálomat várom. Túl gyenge vagyok, hogy folytassam. Alig tudok állni, a térdeim cserben hagynak. Nem látok, ahogy a szemeim könyvben úsztak. Megtört vagyok, mint azok az emberek, akiket megkínozta. Ha el tudnám törölni a félelmem, ahogy velük tettük. Igen. És erre mi van? Mi ez? Au. Nem tudom, valami véráldozat lehetett? Au. Nyisd ki a kaput, az ajtó nem fog kinyílni. De nehéz ajtó be van zárva. Találd meg a módját, hogy kinyisd. Ó, itt is kell véráldozat, értem. Itt is. Ó.
Aumoltam mind a két felé, most már nyíljon ki az ajtó. Valamit kihagytam még, vagy mi? Nem tudom, mit kellene még csinálnom. Az ajtó nem fog kinyílni, igen, ezt eddig gondoltam. Tényleg ide kellene állnom, vagy... Mit kellene még csinálni? Adtam 2 véráldozatot. Kar meg nincs itt, amivel fel tudnám emelni, ahogy én láttam eddig. Így álljak ide. Jaha. Oh. Daniel. Ez a legjobb időpont. Azt akart valahova. Talán. De hogy hová? Itt egyik oszlopon se látok helyet neki. Nem. Valami... Mi más kellene? Nem tudom, itt az ajtóra kell rá akasztani. Ez az eszköz itt nem használható. Mi lehet még? Hoppá. Nem jó, ez nem segít. Itt az árnyék. Ó! Az árnyék kinyitotta. Gömbterem. Élettelen testének látványa megtörte elméjét. I was wondering if you were going to show up. I see Agrippa convinced you to run some errands. Tell me, is everything nice and clear now? Am I the villain? Good and evil. Such comforting concepts, but hardly applicable. Are you so blind Ez that you see semmiben no itt good áll. in me or evil in Agrippa?
Igen, most megcsinálhatnánk azt, hogy ledöntjük az összes, mind a 3 oszlopot, ezáltal pedig akkor nem tud átkelni egyáltalán a portál, amit éppen nyitni akar. De nekem van egy másik ötletem, ami szerintem a legjobb befejezés, amit tudunk adni ebben a játékban. Ez a fafogantyú mire jó? Nem tudom megdobni vele? Nincs mint használni a tárgyat. Dehogy is nem, ott van. Őt meg fogantyúzzuk vele. Na gyerünk! Megvárom, hogy kinyisd. Ahogy belevágod fej. Látod? Ott van. A whole other world. Oh, isn't it beautiful? I can finally return home. Átjáró hamarosan nyitva lesz. But you, I'm sorry, Daniel. You won't be able to return. You are still tainted. Brandon, Tessék a klippa. fool! You have ruined us. Megmutattam a klippát, azzal hogy átoltam. És az ágy megölte őt. És mi is meghaltunk. És vége a játéknak, vagyis nem, még tudunk menni. There he is. Hoppá, Do you see him, elnézést. He deserves so much more. Please, help him. I know you can. Mi folyik itt? Hová kerülünk? Vagy mit? Hova megyünk? Don't worry, Daniel. It will be all right. Minden rendben lesz? Miért? Mi történik? És vége a játéknak. És ennyi volt az Amnesia, The Dark Descent végigjátszás. Hát mit nem mondjak. Ez egy nagyon jó játék volt, azt kell mondanom.